hatalmas szabadságharcunk vérbefolytása után, vagy 200 000 ember kényszerült menekülni, elhagyni a hazát. Ez volt a 20. század harmadik nagy emigrációs hulláma. Az előző hullám, a 45-ös, erdélyi és egyetemes magyar irodalmunk egyik legkitűnőbb költőjét, íróját sodorta az óceán túlpartjára, Vasalbertet. Ő írta Hontalanság hitalása című versében. Hontalan vagyok, de vallom rendületlenül, hogy ő az út s az élet, s maradok ez úton, míg csak élek, töretlen hittel, ember és magyar. Ez az ember és magyar köszön vissza egy másik költőnk, a nagyváradi jövő egyik legmarkánsabb vezéregyéniségének, Dudka Ákosnak verse címéből. Ember és magyar. Addig kérdezte sorsa éjjelén, lehet-e az ember és magyar? Feleltetek, ti bátor szent fiúk, lássuk, a világ most végünk mit akar? Vagyunk egy szálig elszánt emberek, kiket kiborni tovább nem lehet. Ha kell, még én is veletek halok, ha engedtek, kis szent fiatal. 5 nap, s 5 véres, szörnyű éjszaka a csillagokba írt a szentelt nevetek. Köszönöm néktek, drága szent fiúk, hogy visszaadtátok a csüggedő hitet. És a barikádok húnyó, szent sugarinál Adinak kiáltsuk szabadon ma már, mint az ég falára vérre írtatok. Emberek vagyunk, újra magyarok.
milyen emberséges körülmények között engedték vissza foglyaikat, még aznap este saját csapattestjeihez. Minden fogoly vacsorát kapott, és a vacsora mellé egy pohár bort, egy 2 kilós kenyeret és egy csomag cigarettát. A vacsora után Bonkrász Gergely tolmács útján a következőket mondta az orosz katonáknak. Láthatjátok, hogy nem fasisztákkal és nem csőcsenékkel álltak szemben. Mi magyar hazafiak vagyunk, akik nem akarunk semmi más, csak szabadon élni hazánkban, aminek megvédését itt valamennyien kötelességünknek tartjuk. Nemzetünk már évszázadok óta elnyomás alatt él. Vagy a török, vagy az osztrák, vagy a német. És most ti vagytok az elnyomók, akik hazánkat gyarmatnak tekintitek. Ezt a gyarmati sorsot akarjuk végre megszüntetni. Láthattátok a harcokat, hogy mi soha nem támadtunk. A támadók ti vagytok. Ti akarjátok vérre raposni a szabadság eszméjét, ami nekünk fegyverrel adott a kezünkbe. Most ti, az orosz hadsereg katonái akarjátok ismét leverni szabadság törekvéseinket. Most ti vagytok a megszállók és az elnyomók. Mégis mi parancsoltok. Úgy határoztunk, hogy szabadon engedünk benneteket. Visszamehettek csapattestjeitekhez. Mondjátok el pajtásaitoknak, hogy mit láttatok és hallottatok itt. Mondjátok el, hogy nem fasiszták, hanem magyar hazafiak ellen harcoltok, akiknek az egyetlen céljuk, hogy kivívják nemzetünk szabadságát. És azt is mondjátok meg pajtásaitoknak, hogy ameddig ti támadtok, mi védekezni fogunk. Ömleni fog a vér, ami nektek is és nekünk is drága. Nekünk van egy célunk, ami fontosabb, mint az életünk. Hazánk védelmében, nemzetünk szabadságáért hajlandók vagyunk gondolkozás nélkül meghalni. De ti miért haltok meg? Érdemes-e a ti életeteket azért feláldozni, hogy továbbra is napságban tartsatok egy szabadságra vágyó nemzetet? Menjetek haza a ti hazátokba, és éljetek úgy, ahogy ti akartok. De engedjétek a magyar népet is úgy élni,